Sziasztok! Ma reggel ismét a Terra Frutishoz megyünk, ugyanis a helyi vegán közösségek megállapodtak abban, hogy bizonyos rendszerességgel kalákaszerűen besegítenek egymásnak a munkálatokba. Így történt, hogy átmentünk a Terra Frutishoz egy pár órát macsétázni, egy olyan területet, ahol gyümölcsfák vannak, de már elkezdte visszahódítani magának ezt a részt a dzsungel. Szóval indulás előtt megéleztük a macsétákat, jól beöltöztünk a pókok, kígyók és egyéb rovarok miatt, felhúztuk a gumicsizmát és útra keltünk. A Terra Frutis csapata már várt ránk. Szóval gyorsan be is vetettük magunkat a dús növényzet közé, majd egy rövid demonstráció után, ahol megtudhattuk, hogyan macsétálsz, hogy ne vágd le a lábad. Mindig nézd meg az ágat vagy levelet, mielőtt levágod, hogy ne legyen rajta pók vagy kígyó. Nézz a lábad elé, mert a sűrű ajnövényzet miatt sok lehet a pók és a kígyó. Szóval vigyázz magadra, és használd a józan eszed. Ezután mindenki kapott egy területet, amit a kedvére kaszabolhatott. Ez a rész, ahol most vagyunk, a Terra Frutis bejáratától lemegy egészen a folyóig. Elég sok, több éves, különleges gyümölcsfa van itt. Valami megmagyarázhatatlan oknál fogva mindig is szerettem a kardokat, tőröket és egyéb szúró megvágó eszközöket. Kifejezetten a művészeti és harcművészeti alkalmazásuk az, ami érdekes számomra. Az elején kicsit sajnáltam levágni ezeket a gyönyörű zöld növényeket, de tudom, hogy ők úgymond a gyökereikben élnek, szóval hetek kérdése, és újra fognak nőni. Nagyon jó érzés volt ilyen aktívan használni a testem. Erőt kifejteni, és belevinni ebbe az egész mozgásba a bennem szunnyadó feszültséget, haragot, szomorúságot, neheztelést, és aztán ezt az egészet elengedni. Engedni eltávozni a testemből. Szóval én aztán kíméletlenül macsétáztam, és mindent beleadtam. Néha tartottam pár perc pihenőt, amikor is megcsodáltam az éppen ott lévő gyönyörű virágokat, aztán folytattam. Jól beöltöztem a rovarok miatt, szóval elég melegem is volt közben. De ennek ellenére egyre jobban éreztem magam, és egyre inkább felszabadultam. Itt láthatjátok, hogy mekkora területet takarítottam meg. Miután végeztem ennek a nagyobb területnek a megtisztításával, elkísértek egy másik távolabbi részhez, hogy ott folytassam a munkát. De a természet közbeszólt, ugyanis találkoztunk egy mérges kígyóval, így az a lány, aki nem vette észre, és elment mellette, ki kellett, hogy macsétázza magát egy másik irányba a dzsungelből. A kígyó szerencsére aludt, és éppen csak a szemét nyitotta ki. Megvolt az első találkozás egy nagy mérges kígyóval, de mindannyian szerencsésen túléltük. Mivel mindent beleadtam, másnapra vízhólyagos lett a kezem, és izomlázam is volt. De nagyon élveztem ezt a napot, szóval várom a következő macsétázást. És persze megtanultam, hogy azt majd kisebb lendülettel és nagyobb önkontrollal fogom csinálni. Itt a csapat, akikkel együtt macsétáztunk. Munka után mindannyian lezuhanyoztunk a Terra Frutis közösségi zuhanyzójában. Fú, ez nagyon jól esett. Aztán a munkáért cserébe finom, nyers vegán ebéddel kényeztethettük magunkat. Finomabbnál finomabb gyümölcsöket kóstolhattunk meg, melyek nagy része itt termett ezen a földön, ezeknek az embereknek a gondoskodása által. Ez itt cukornádlé. A cukornád kinézetre nagyon hasonlít a bambuszhoz és a nádhoz is. Rengeteg édes lé van benne, amit egy gép segítségével elég gyorsan ki tudnak préselni. Nagyon édes, nagyon finom, és ez is itt termett, és itt készült. Ezen a képen a kezemben egy banánvirágot láthattok. Mivel én korábban nem láttam még hasonlót sem, olyan számomra, mintha egy másik bolygóról származó növény lenne. A banánvirág a banángyümölcsök alatt található lila, vízcsepp alakú virág. Nyersen és főzve is fogyasztható.
Kiváló alapanyag és elég sok vitamin meg ásványi anyag található benne. Én nem kóstoltam még, de remélem, hogy valamikor majd lesz rá lehetőségem. Azok alapján, amiket hallottam, készítenek belőle növényi sajtot és különféle krémeket, továbbá halra vagy más húsra emlékeztető ételeket is. Gondoltam most, hogy jól laktunk, és nektek is meséltem a banánvirágról, menjünk le ma is a patakhoz, és nézzük meg egy kicsit jobban. Annyira szép és kellemes már az odavezető út is. És nem utolsó sorban sokkal jobban megközelíthető, mint az Evolutionnél. Persze ne feledkezzünk meg arról, hogy itt az elmúlt évek alatt sokkal több időt és munkát tudtak fektetni mindenbe, mint egy olyan közösségnél, ami még csak 1 éve jött létre. Imádom, ahogy itt a bogarak duruzsolnak. Egyszerűen olyan az egész, mintha folyamatosan simogatnának, amitől az ember ellazul, és megjelenik egyfajta boldogságérzet. Persze sokat ad hozzá a napsütés, a jó levegő, a vegyszerektől mentes tiszta víz, és a fákból, meg a természetből áradó illatok, és valami megfoghatatlan, szavakkal nehezen kifejezhető erő. Nevezhetjük a természet erejének, földanyának, vagy pacsamamának, ahogy itt hívják. De talán nem is a megnevezés a lényeg, hanem az, hogy mi van akkor, ha ez lenne a normális. Mi lenne akkor, ha minden nap így éreznénk magunkat? Egységben a természettel, a jelen pillanatban, és azonosulva az énünk azon részével, ami a valódi, a saját belső erőnk, és a mindenség, mert minden, ami körülvesz, az mi vagyunk. Habár külön választjuk magunkat, valójában, ahogy minden egyes sejtünk összedolgozva a nagy egész részét képezi, mi is a nagy egész részei vagyunk. Egy kicsit elkalandoztam, szóval nagyon jó itt. És fontos az is, hogy nincsenek városi zajok, sem zavaróan sok ember. Úgy érzem, sokkal természetesebb, életszerűbb itt, és így az élet, mint máshol. Mert itt ez tényleg az élet, emberi léptékkel mérve is. Töltöttünk még egy kis időt itt ebben a gyönyörű közösségi térben is. Pihentünk, beszélgettünk, és megállapítottuk, hogy biztos nagyon kellemes és jó lenne itt egy ilyen házban élni. Aztán elindultunk vissza az Evolutionbe. Nagyon jó volt a mai nap is. Volt benne mozgás, sok-sok természet, hiszen egész nap kint voltunk. Kaland, finom ételek, jó társaság és számtalan csoda. Kellemesen elfáradtunk, így jó volt visszatérni a kis Vityillongba és megpihenni. Most én is elköszönök, de egy ideig még itt hagyom nektek a hazavezető utat, hogy ti is gyönyörködhessetek benne.